Jó estét kívánok, kedves közönség! Gönczi Dorka vagyok, válási mediátor. Jó estét kívánok, sok szeretettel köszöntöm Önöket. Kicsit beszélnék arról, hogy ezt az előadást miért hoztuk létre mediátorként. Nagyon sokszor találkozunk azzal, hogy két ember, egy pár előttünk kezd el beszélgetni. Nézlek, hogy nézek ki. De most érted, azért vagyok zavarban, mert egy ilyen hülye helyzetben vagyok. Nagy valószínűséggel, aki az első házasságában elkövetett hibákat, az ugyanezeket el fogja követni a másodikban, és aztán a harmadikban. A nő az legyen otthon, a férfi aznek dolgozzon, vagy miről beszélünk? Te magadnak veszel, amikor nekem nincs egy jobb sem. Neked is. Mindig azt mondod, hogy talpig csipkébe jöjjek nekem. Hogy jön, leszarom a csipkét, nem vezetem a csipkét, nem tudok rád nézni, úgy, hogy a férfi vagy. Két ember, aki egy kapcsolatban él, és ugyanazt a filmet nézi, ahogy mondani szokták, hogyan láthatja ennyire másként a hétköznapok történéseit? De akkor neked az a célod, hogy egy darabig fizetjük, és azután eladjuk a házat. Feltételezem. Hát igen. Valójában ez a momentum, ez a racionalizálás, ez az értelemmel való ellátása annak, hogy szükséges volt annak a harmadiknak megjelenni a kapcsolatban. Nagyon kellemetlen érzem. Én nem akarok még egyszer lefeküdni veled, úgyhogy nem kívánlak. Bocsáss meg. Én nekem ez többet nem meg. Lenne egy valaki, akkor azt megmondanám. Azon az ostoban, az ízlésromboló senki házi nőt fogod mutatni a gyerekeket. Miért és te azzal a szakállas majommal? Mert nem lesz apukája, akkor majd még kit fog látni, majd mi? Mert mutatod a tévébe a izéket? Egy normális férfit, mert ja, nekem normális, is lesz, tudod, egy normális. Ugyanennek a két embernek úgy kellett leülnie, hogy az ellentéteiket arra a pillanatra legalább félretegyék. És jó nézték ki akkor még. Tehát még mindig megfojtanák egymást egy kanálvízben. És a legnagyobb feladat, hogy ezt a gyerek miatt félreteszik ebben a beszélgetésben. Ha már a jelenleg így egy picit testesebb, mint én csak úgy mondom. Ja, jó. Hát de ez a típus. Maga a válás egyébként nem rossz dolog. Nem rossz dolog akkor, hogyha az a két ember, aki egykor nagyon szerette egymást, úgy dönt, hogy kicsit túllépnek magukon, és megpróbálnak egy jövőképet felfesteni maguknak azért, hogy élhetővé váljon az életük addig, amíg maga a gyásznak a folyamata lámzaj. Laci, nem jött? Nem, most mi van? Laci most nem jött el. Hogy jött? Nem volt kedves esküvőző? De, van, volt kedve, nem csak. Nincs nadrágja, mi? Jó, tudom. Csak.